Szia! Azon gondolkodtunk, hogy miért van az, hogy vannak olyan tanítványaink, akik eljutnak a csúcsok csúcsára, saját kiállításaik vannak, megrendeléseik vannak, hónapról hónapra járnak hozzánk tanfolyamokra, vannak, akik megveszik az összes online anyagunkat, rendszeresen hallunk felőlük, tudjuk, hogy hol tartanak, látjuk a képeiket. És miért van az, hogy valakivel csak egyszer-kétszer találkozunk, vagy csak annyit tudunk róla, hogy megvette az egyik online tananyagunkat, és aztán nem hallunk felőle, nem látjuk a rajzait. Lényegében vannak, akik végigjárják az utat velünk, és vannak, akik nem. Miért van az, hogy a kezdeti lelkesedés fokozatosan alábbhagy, elfogy, eltűnik? Nézzük az okokat! Az egyik az időhiány, ami miatt ez az egész elveszti a fontosságát. Egy másik ok pedig a türelmetlenség, illetve az emiatt elmaradó sikerélmény. Mindkét kérdésről és a lehetséges megoldásokról is beszéltünk a múlt heti két videómban. Nézd meg a honlapunkon a blogok között, vagy a YouTube csatornánkon, vagy a Facebook oldalunkon. De van egy harmadik ok is, ami a tanulási módszerekben keresendő. Jelenleg két módon tudsz tőlünk tanulni. Az egyik a tantermi tanfolyamaink és táboraink, ahol személyesen tudsz tőlünk tanulni, illetve az online tananyagainkból is tudsz tanulni. Jól tudjuk, hogy semmi sem tökéletes, mindkét módszernek megvannak a hatalmas előnyei és bizonyos hátrányai is. És előfordulhat, hogy te egy olyan problémába ütközöl, amire az a tanítási módszer nem ad számodra megfelelő megoldást. Ez is okozhatja azt, hogy abba hagyod a tanulást. Melyiknek mi az előnye és a hátránya? A tantermi tanfolyamok óriási előnye, hogy azonnal ott a segítség. Ha rászántad magad, akkor nagyon rövid idő alatt megkapsz minden információt az adott technikához. És a végén egy készképpel mész haza. Hátránya lehet azonban az, hogy valaki azért nem mer eljönni egy tanfolyamra, mert ügyetlennek hiszi magát, és attól fél, hogy ő lesz az egyetlen, akinek nem sikerül. Hátránya még, hogy nehéz kiszakítani magad 2-3, esetleg 4 napra egy tanfolyam idejére. Csak az adott időpontban és az adott helyen van a tanfolyam, ami neked pont nem jó. Túl intenzív. Annyira elfáradsz egy-egy nap után, hogy másnap már nehéz koncentrálni. A tanfolyam után nincs mihez nyúlnod, ha nem emlékszel valamire. Hogy is volt az a színkeverés? Az online tanfolyamok legnagyobb előnye, hogy saját időbeosztásod szerint saját tempóba haladhatsz. Akárhányszor visszanézheted. Rajzolhatsz, festhetsz velünk együtt, minden mozdulatot leutánozva. Az online módszer legnagyobb hátránya, hogy nincs ott az oktató melletted. Nincs meg az azonnali visszajelzés. Hogy megvetted ugyan, de folyton csak halogatod, nem veszed rá magad arra, hogy csináljad is. Nézed a filmeket, néha bealszol, de igazából nem csinálod. Hogy hiányzik a biztatás, a dicséret, hogy jó az, amit csinálsz, hogy jó úton haladsz. Nagyot akarsz ugrani, és hiányoznak az alapozó gyakorlatok. Nem csinálod meg őket. Már régóta törjük a fejünket azon, hogy hogyan lehetne a tantermi és az online tanítás hátrányait kiküszöbölni. Mert tudod, nekünk nem az a célunk, hogy csak megvedd az online, vagy elgyere egy tanfolyamra, aztán meg ne csináld. Ez nekünk kevés. Mi azt akarjuk, hogy tudj és merj rajzolni, festeni, hogy igazán nagyszerű, kiállításra méltó képeid legyenek. És megvan a megoldás. Május 19-én el is áruljuk.